Üdvözlünk mindenkit a Redbox Ház podcast csatornáján, az első adásban. Mivel rengeteg kérdés érkezik a Redbox Házhoz folyamatosan, ezért úgy döntöttünk, hogy készítünk egy hosszabb videós formátumot is, ahol próbálunk minden feltett kérdésre válaszolni, illetve jobban kifejteni azokat a dolgokat, amik érdekelnek benneteket, illetve ami könnyebbé teszik a ház vásárlást, illetve a döntés előkészítésben segíthet. Első vendégünk nem is lehetne más, mint Csaba, aki sok emberek számára ismerős lehet a TikTokról. Bemutatja, mivel foglalkozik a Redbox Ház, milyen termékek, szolgáltatások, megoldások érhetőek a Redbox Háznál, miért jó döntés a Redbox Házat választani, miért jó készház vagy könnyűszerkezetes ház mellett letenni a voksot. Mondd el kérlek nekünk, Csabi, hogy mivel foglalkozik a Redbox Ház. Sziasztok! A Redbox Ház az könnyűszerkezetes házak építésével, forgalmazásával foglalkozik. A könnyűszerkezet itt egy nagy gyűjtő fogalom. Ebbe beletartoznak a konténerházak, a szendvicspanelházak, gyakorlatilag egy csomó minden, ami nem téglaház, ezzel majd végig fogunk menni a későbbiek folyamán. Tisztázunk pár fogalmat, mert sokszor nem egyértelmű, még a hatóságok számára sem, amikor engedélyezteljárás alatt vannak a házai. Mit jelent a készház, mobilház, konténerház, könnyűszerkezetes ház? Ez egy szép nagy halmaz, és valóban sok átfedés van a köztudatban is. Megpróbálok akkor végigmenni az egészen, a legegyszerűbből kezdve a konténerházakról. Ezek is csak úgy konténerházak, hogy mégsem azok, mert amikor azt mondom, hogy konténer, akkor mindenki egy szállítmányozási vagy hajózási konténerre gondol. Hát nem ebből vannak, hanem valamilyen vasvász szerkezet, ami szigetelő anyaggal van töltve, vagy szendvicspanelből van, úgyhogy ebből is több fajta van. Nálunk a konténerházaknak a túlnyomó többsége az valójában egy szendvicspanelház, amikor is a szendvicspanelek egy vasvász szerkezetbe vannak belerakva, ezeket meg tudjátok nézni a honlapunkon, többféle név alatt futnak. Tehát ezek a konténerházaink, túlnyomó részt ezekkel foglalkozunk, ezekből adunk el a legtöbbet, és ezt keresik legjobban az emberek. Természetesen nagyban belejátszik az a dolog, hogy ezek a legkedvezőbb árfekvésű házak. Milyenféle felhasználási lehetőséggel szoktak a Redboxhoz fordulni, konténerház, illetve a készházzal kapcsolatban? Milyen spektrumot fed le? Hát a legkülönfélébbek, értve itt a home office-tól kezdve a vendégházon keresztül, van, aki életvitelszerűen ilyenekben lakik, úgyhogy nagyon-nagyon széles a felhasználási területe ezeknek a házaknak. Említetted, hogy a konténerház a legnépszerűbb választás a Redbox Ház vásárlók körében. Kicsit beszélgessük erről a házról. Sokszor felmerül az, hogy 4 évszakos, jó télen a ház, illetve milyen kiegészítőket lehet hozzá rendelni, fürdőszobára gondolok, WC-re, fűtésre. Kicsit beszéljünk arról, hogy a konténerház maga az milyen szigetelésekkel, illetve milyen rendelhető kiegészítők tartoznak hozzá. A konténerházakban is többféle kategóriát tudunk megkülönböztetni, a legegyszerűbb irodakonténerektől a professzionálisabb, már dizájnoltabb lakókonténerekig tart a termékpaletta. Kezdjük a legegyszerűbbnél. A legegyszerűbb irodakonténerek ezek a 1,5 millió plusz áfás kategóriák. Ezeknek az oldalfala az 5 cm-es EPS vagy közismertebb nevén hungarocell töltetű szendvicspanelből van, a tetejében is szigetelés van, illetve az aljában pedig kőzetgyapott szigetelés van. Ezek a legolcsóbb kategóriájú, legegyszerűbb konténerházak, és innentől tudunk fölfele menni. Azt szoktam mondani, hogy az ár az mindig megmutatja a műszaki tartalmat, tehát ami drágább, az komolyabb szigetelésű, dizájnoltabb, ami pedig olcsóbb, az pedig egy kedvező árfekvést megcélzó termék. Milyen típusú szigetelések léteznek? Ha konténerházról beszélünk, akkor, mint említettem, a legegyszerűbb, legolcsóbb az EPS szigetelés, tehát a hungarocell szigetelés, amikor pedig följebb megyünk kategóriákban, akkor jön a következő, amikor valamilyen üveg vagy kőzetgyapott szigetelés kerül bele a konténerházakba. Ezeknél jellemzően úgy van, hogy kívülről egy acéllemez burkolatot kap, belülről pedig egy bútorlapburkat, és a kettő között van valamilyen gyapott szigetelés. És a legfelsőbb kategória
az pedig a PIR vagy PUR paneles szigetelésű, illetve oldalfalú konténerház. Milyen készültségi fokkal készülnek ezek a házak? Lehetséges-e teljesen kulcsra készen kérni? Természetesen igen. Általában a konténerházak azok kulcsra készen vehetők át, tehát teljesen elkészítjük ezeket a házakat. Lehet bele különbözőféle extrákat rendelni, extraként értem például, hogy valaki fürdőszobát kér bele, mert nem egyértelmű, hogy fürdőszoba kell mindenkinek, mert aki például home office-ként a háza mellé letelepíti, az nagyon sokszor nem kér bele fürdőszobát, de kérhető bele fürdőszoba, illetve különböző extra nyilázzárok, a nyilázzároknak az elhelyezkedése változtatható, illetve hogy ha már itt tartunk, akkor több konténerházat is össze lehet építeni, és így kialakítható nagyobb alapterület is ezekből. A mobilházaknál van egyfajta készültségi fok, amikor szokták mondani, hogy fürdőszoba benne van, de mégis inkább sokszor lakókocsis jellegét követi. Itt azért teljes értékű fürdőszobáról van szó. Mit tartalmaz a fürdőszoba? Itt a fürdőszoba valóban teljes értékű, tehát tartalmazza a zuhanykabint, a mosdót, a WC-t, a boilert, minden dolgot, amitől egy fürdőszoba teljesen működőképessé válik. Itt ugye ezekben a házakban nincsenek előre megszabott elrendezések, méretek, belső válaszfal méret, akkor lehet egy fürdőszoba szabadon alakítható? Abszolút szabadon alakíthatóak a fürdőszobák, nem csak a fürdőszobák, hanem a belső válaszfalak is. Mint említettem, a nyilázzárok elhelyezkedése, tehát teljesen egyénre tudjuk szabni a konténerházainkat is. Akkor itt a belső válaszfalak is szabadon a villanyszereléssel kapcsolatban hogyan néz ki egy ilyen ház? Itt is teljesen figyelembe tudjuk venni a megrendelőnek az igényeit. Van egy alapvillanyszerelés, ami tartalmazza a villanykapcsolókat, konnektorokat, lámpákat, de ezeknek az elhelyezkedés, illetve száma is szabadon választható. Visszatérő kérdés, a konténerház alkalmas a lakhatásra. Kérdezem ezt úgy, hogy alkalmas-e komfortügyileg, illetve alkalmas-e engedélyeztetési szempontok alapján is. Mindkét esetre alkalmas, tehát hogyha szétválasztjuk úgy, hogy mi az, amiben lakhatok életvitelszerűen, arra is alkalmas a konténerház, vagy amikor úgy közelítjük meg, hogy lakóépületként funkcionál, tehát az ingatlan nyilvántartásban lakóépületként van feltüntetve, és belterületi lakóövezeti telekre van megépítve, akkor ezt már lakóház kategóriának hívjuk. Ez is megvalósítható konténerházból, természetesen minden esetben meg kell felelni a helyi építési szabályzatnak, illetve az önkormányzat elvárásainak. Említetted, hogy többféle szigetelés, többféle minőség van. Ugye itt a Redbox esetében többféle termékcsaláddal találkozhat a vásárló, mindig visszatérő kérdés, hogy melyik való nekem. 3 népszerű termékcsaládot nézzünk át. Első a Basic termékcsalád. Mit jelent a Basic, miért Basic, kinek ideális választás ez a konténerház család? A Basic a legolcsóbb induló kategóriás konténerházunk. Ez, amit említettem, ennek van az, hogy 5 centis EPS szendvics panelből van az oldalfala, az aljában szintén van 10 centi kőzetgyapott szigetelés, a teteje szintén szigetelt, de ez a legolcsóbb kategóriái konténerházunk, ez is alkalmas nagyon-nagyon sokféle felhasználásra, például ha valaki egy nyaralónak szeretné letelepíteni, vagy egy egyszerű irodakonténernek kívánja használni, egy vendégháznak, hogy megérkeznek a vendégek, akkor elszállásolja őket 1-2 estére. Tehát mivel ez egy nagyon-nagyon olcsó megoldás a jelenlegi piacon, egy egyszerűbb felhasználásra tudom én ezt elképzelni. Mondtad, hogy olcsó, mit jelent? Milyen ár kategóriától indul? Ebből a kategóriából nálunk a legolcsóbb az 1,5 millió forint plusz áfa, ezért kapunk egy 6x240-es méretű, vagyis 14,4 négyzetméteres alapterületű konténerházat, mint említettem, leszigetelve, 2 darab ablakkal és 1 darab ajtóval. Illetve villanyszereléssel. Illetve villanyszereléssel, így van, és ebbe is rendelhető feláll már fürdőszoba. Ablakok, ajtók elhelyezkedése alakítható? Abszolút, abszolút. Oda tesszük az ablakokat, illetve az ajtót, ahova kéri a megrendelő. Ez is kulcsra készen kerül kiszállításra? Igen, kulcsra készen kerül kiszállításra. Egyben darus teherautóval szoktunk kiszállítani, amelyik fölveszi magára a darus teherautó, elviszi a megrendelőt, és ott elhelyezi a kívánt területre. Joy termékcsalád. A weboldalon is látható, hogy nagyon sokféle konténer típus készül ebből a termékcsaládból. Mit jelent ez a Joy termékcsalád? Mire különbözik a Basic-től? Mire jó, kinek érdemes ezt választani?
A Joy termékcsaládunk az már egy erősen középkategóriás, tehát egy minőségi konténerház családunk. Ez már PIR szendvics panelből van, tehát poliuretán, ami ugye tűzálló. PIR szendvics panelből van az oldalfalazat, a teteje, stb. Nagyon-nagyon jó kidolgozású, bátran mondhatom, hogy az ország egyik legjobb minőségű konténerháza. Magas műszaki színvonalú és abszolút alkalmas a 4 évszakos lakhatásra. Alapesetben 6 cm-es PIR szendvics panelből van, ennek a hőátbocsátása 0,35, ami 30 cm tömör téglafaléval egyenértékű, de feláll 10 cm vastagságú panelből is meg tudjuk építeni, ami már 60 cm tömör téglafaléval egyenértékű, 0,21-es hőátbocsátással abszolút könnyen és gazdaságosan fenntartható. Milyen belmagassága választható, illetve milyen külső burkolati opciók lehetségesek? Alapesetben a belmagassága 235 cm, amit tudunk emelni 255-re felár ellenében. Külső burkolat is alapesetben egy fehér színű burkolatról beszélünk, vagy egy fehér színű konténerházról beszélünk, amit szintén rendelésre bármilyen színre tudunk festeni, vagy pedig famintás szendvicspanelből is létre tudjuk hozni egy nagyon kedvező áron. Ezeknél a házaknál milyen méretek lehetségesek, hogyan néz ki ennek a méretopciója? Ennél is az alapméret az a 6x240-es, az az alapmodulunk, ez a 14,4 négyzetméteres. Ez a 20 lábas konténerméret, így van. De ez is megrendelhető nagyobban, 6x3-as, tehát 18-as, 7x3-as, tehát 21 négyzetméteres alapterülettel, és ha valaki ennél nagyobbat szeretne, akkor többet össze tudunk sorolni, elmehetünk bármeddig, mert bármeddig tudjuk sorolni ezeket a konténereket nagy biztonsággal. Hogyan lehetséges a sorolás? Hogyan kell ezt elképzelni? Hát úgy kell elképzelni, hogy láthatok egy-két TikTok videómunk, hogy rakosgatom egymás mellé ezeket a modulokat, hogy lerakok egymás mellé 2-t, 3-at, 4-et, 5-öt, 6-ot, így is tudom rakosgatni, hogy kapunk egy nagy-nagy téglatestet, de lehet L alakban is, és különféle alakzatokban is lehet ezt rakosgatni egymás mellé, nagyon érdekes formákat is el lehet ezekkel érni. Nézzünk egy pár példát, 42 négyzetméteres hogyan jön létre? A 42 négyzetméteres, nagyon egyszerű, 2 darab 21 négyzetméteres konténerház hosszú oldali összesorolásával. Hogy néz ki ilyenkor a kiszállítása egy ilyen háznak? A kiszállítása az úgy néz ki, hogy ezt is ugye darús teherautók szállítják ki a helyszínre, esetükben mondjuk egy 42 négyzetméteresnél a 2 darab 21 négyzetméteres konténer van kiszállítva, ahol a helyszínen valamilyen alapozási technikával létrehozott alapra ezt elhelyezzük, és utána kimegy egy brigád, és összeilleszti ezt a 2 konténert egymással, megoldja azt, hogy tökéletesen leszigetelve és takarva ez a konténerház 42 négyzetméterben is tudjon működni. Beszéltünk a külső burkolatokról, hogy néz ki belülről? Belülről úgy néz ki, hogy a szendvics panelről beszélünk itt a Joy típusnál. A szendvics panelnek a lényege, hogy 2 fémlap között van a szigetelő anyag, esetünkben ugye akkor PIR panelről beszélünk. Ez azt jelenti, hogy kívül egy mikrobordás, belül pedig egy sima felület van, ami gyakorlatilag maga a szendvics panel. Lehetséges ezt burkolni belülről valamilyen opció? Ha felmerül külön igény erre, akkor ezt be lehet gipszkartonozni belőle, illetve a most már nagyon divatos különféle ilyen PVC falburkoló anyagokkal is lehet burkolni, vagy lehet csempézni, de bármilyen burkolat elhelyezhető rá. Egy sima felületről beszélünk, amit lehet festeni és burkolni a legkülönfélébb anyagokkal. Hogyan lesznek szobáink? Szobáink úgy lesznek, hogy leválasztjuk őket a térből, a megtervezett alaprajzok alapján, szintén szendvics panellel kiválóan tud működni, mint válaszfal. Mit csinál valaki, akinek van elképzelése, de még nem tudja pontosan mit szeretne egy helyiség tekintetében, illetve a fürdőszoba méretét tekintetében, mi lehetnek ideális? Van esetleg valamilyen tervezési szolgáltatások? Kétféle megoldást szoktunk ilyenkor alkalmazni, az egyik egy ilyen távolról működő dolog, a másik pedig egy közelről működő dolog. Ez azt jelenti a távolról, hogy megkérjük, hogy rajzolja le teljesen simán kézzel egyszerűen egy lapra, fényképezze le, és egy e-mailben küldje el hozzánk, amikor is mi ebből a rajzból készítünk egy számítógépes rajzot,
és utána ezt visszaküldjük neki, ami szerintünk, illetve az ő elgondolása szerint a legjobb megoldás lehet. Ugyanezt meg lehet oldani személyesen, és amikor befárad hozzánk a Hungária körúti telephelyünkre, itt meg is tudjuk mutatni élőben a konténerházakat, majd a kollégáinkkal leülve együtt meg tudják tervezni a lehető legoptimálisabb megoldást. Ennek van költsége? Nem, nincsen költsége, ez teljesen ingyenes szolgáltatás. És jól értem, akkor elkészül ugye maga az alaprajz, és utána lehet abból ajánlatot kapni. Pontosan az alaprajz, hogyha pontosan meg van már szerkesztve, tudunk belőle mindent, amit szeretne a megrendelő, ez alapján tudunk egy pontos árajánlatot adni neki. Hát fontos azért valamiféle elképzelés érkezzen azért a bemutatóparkba a látogató, vagy e-mailben küldje el, és utána lehet azért pontosan. Hiába készházakról van szó, mindenképpen szükséges azért a belső válaszfalak miatt, a beltéri ajtók, ablakok elhelyezkedése miatt, hogy megfelelő árajánlatot tudjon kapni az adott érdeklődő. Ez így van, de azért nagyon sok esetben van az, hogy egy picit tanácstalan az illető, akkor azért közösen mindig meg szoktuk azt oldani, hogy együtt kitaláljuk a legjobb megoldást. Hűtés tekintetében mit javasolsz? Én klímapárti vagyok, tehát én szerintem a klíma a legjobb megoldás a hűtésre, fűtésre, ugyanis a meleg nyarakon tudjuk hűteni a házunkat, télen pedig fűteni, így gyakorlatilag egy termékkel meg tudjuk oldani a hűtést is, és nagyon gazdaságosan fenntartható megoldásról beszélünk, ugyanis a klíma, mint levegő hőszivattyú, nagyon gazdaságosan meg tudja ezt oldani. De természetesen, ha valaki más szeretne, legyen akár ez norvég panel, vagy valamilyen elektromos padlófűtés, ezeket is bele tudjuk építeni a házainkba. Érintőlegesen említetted, hogy alapozás után lehet ugye elhelyezni házat. Milyen alapozás lehetséges? Kell egyáltalán hagyományos betonalap ezeknek a házaknak? Az a klasszikus beton sávalap, amit a nagyobb családi házaink alá teszünk, az nem szükséges a konténerházaknál, de itt is azért többféle alapozási megoldást tudunk javasolni. Az első, amikor csinálunk egy lemezbeton alapot, egyfajta betonplacot, amire el van utána helyezve a konténerház, de kerülhet talajcsavarra, vagy kerülhet pontalapozásra is a konténerház. A lényeg, hogy kapjunk egy vízszintes felületet, ami utána vízszintes is marad hosszú távon, és erre el lehet helyezni a konténerházat, és ez kiválóan fog a jövőkben is működni. A közműrekötés mennyire könnyű ezeknél a házaknál, illetve tartalmaz a szennyvíztartályt? Nem. A szennyvíztartályt az ajánlataink nem szoktak tartalmazni. A konténerház az készen áll a közműveknek a fogadására. Mi egy ponton, ahol megbeszéljük a megrendelővel, kilépünk a közművekkel a házból, és erre már csak a helyszínen lévő közműveket rá kell csatlakoztatni. Ez megtörténhet bármikor, a telepítés után azonnal is, vagy akár 10 év múlva is a ház így is úgy is készen áll ezeknek a fogadására. A közművekre való rákötés a telken az a megrendelőnek a feladata, de amennyiben ő nem szeretne ezzel foglalkozni, tudunk ajánlani ezekre partnercégeket. A Joy termékcsaládból indult a Pola termékcsalád is, ami már régebbi termék itt a Redboxnál. Mivel különbözik a Joy-tól, vagy egyáltalán mivel hasonló, mint a Joy, kinek érdemes ezt választani, illetve milyen méretek lehetségesek ebből? A Pola a Joy-nak egy tovább gondolt, egy felturbózott változata, aminek az alapját ugye a Joy adta, de megemeltük a falvastagságot alapesetben is már 10 cm-re, ami, mint tudjuk, ugye 0,21-es, tehát igen kiváló hőátbocsátású. Kívülről egy antracit színű külsőt kapott, egy dekor acéllemez burkolattal, ami famintás, ezeknek is a színe megváltoztatható, illetve változtatható. Egy emelt belmagasságot kapott, az elektromos hálózat a falakban el van rejtve, fürdőszoba megrendelés esetén a vízhálózat szintén el van rejtve, és egy nagyon-nagyon jól kinéző és nagyon magas műszaki színvonalú konténerház családról beszélünk, nagyméretű antracit színű nyílászárókkal, tehát abszolút mai kornak megfelelő dizájnos konténerház család. Milyen méretekben lehetségesek ezek? A méretei ugyanazok, mint a Joy-nak, tehát alapesetben egy 6x2-4-esről beszélünk, 14,4 négyzetméteres ugye a 20 lábas konténerméret, és ebből is létezik 6x3-as, 7x3-as, és ezeknek a megtöbbszörözésével bármilyen méretet el tudunk érni. Ahogy említette, sokszor előfordul, hogy nem lehet bevinni magát a
konténerházat, mert mondjuk az adott kerítés, kapu nem megfelelő, vagy az út nem megfelelő oda. Van esetleg megoldás olyankor, amikor helyszínen kell építeni egy ilyen szendvicspanelházat? Igen, van megoldásunk erre. A konténerházainkat nem építjük helyszínen, hanem abból az anyagból, amiből a konténerházaink többsége van, vagyis szendvicspanelből, esetünkben pur szendvicspanelből a helyszínen tudunk építeni házat. Ez pedig úgy néz ki, hogy ehhez mindenféleképpen létre kell hoznunk egy beton lemezalapot, és erre a beton lemezalapra tudjuk egy sínrendszer segítségével 1 méteres panelekből fölépíteni magát a szendvicspanelházat. Mindenképpen szükség betonalap akkor ehhez a típusú házhoz. Ehhez a típusú házhoz mindenképpen szükség van egy betonalapra. Ez hasonlóan épül, mint egy hagyományosabb ház, helyszínen épül, elemekből kerül oda a helyszínre, és tulajdonképpen a fal, tető, gyilázáló után kialakul maga a ház. Igen, úgy a legkönnyebb elképzelni, hogy a nevében is benne van egy panelház, ez szendvicspanelekből épül, és abban hasonlít a mindenki által ismert lakótelepi panelházak, hogy azok is panelekből épültek, és ezt is ugyanúgy kell elképzelni, hogy egymás mellé paneleket helyezzünk el, és ebből alakítjuk ki a házat. Érzésre, kinézetére teljesen ugyanazt a feelinget fogja hozni, mint a szendvicspanel konténerházaink. Ez nem lapos tetős, ugye? Alapesetben lapos tetős, de nem teljesen vízszintes, hanem van egy pici lejtése a tetőnek. Zömében 270 centről lejtünk 250-re, tehát van benne egy pici lejtés a tetejében, illetve kívánságra, felár ellenében nyeregtetőt is ki tudunk alakítani ebből a fajtából is. Itt maga a méret a szabott? Nem, a méret az nem szabott, bármilyen méret megvalósítható belőle, sőt, igazából mivel nincsenek alapméretezések, mert 1 méteres panelekből van, így egymás mellé rakva szabadabban tudunk mozogni a helyszínen. Milyen készültségi fok lehetséges? Ezeknél is ugyanúgy be tudjuk fejezni teljesen kulcsra készre magát a házat, de itt azért mindenképpen figyelemmel kell venni, hogy itt nem egy gyárban készül előre, hanem a helyszínen építjük, tehát amikor felépült maga a ház, a falakkal, a válaszfalakkal, a nyirázárokkal, akkor utána kell érkezni egy villanyszerelőnek, egy vízszerelőnek, aki be tudja fejezni a villany, illetve a vízszerelés. Ezt meg tudjuk mi is oldani, vagy valamikor a megrendelőink oldják ezt meg általuk megbízott villany, illetve vízszerelőkkel. Ilyen padlóburkolat várható a házban? Még mielőtt bekerülne a padlóburkolat a szendvicspanel házba, szükség van egy úgynevezett ajzat szigetelésre, mert ugye felépítettük a házat a betonalapra, de hát ettől még fázna a bokánk télen, úgyhogy mindenképpen szükség van egy alsó padló szigetelésre, ami tartalmaz egy réteg vízszigetelést, egy réteg hőszigetelést, és ennek a tetején pedig az úgynevezett esztrik beton van, na és ezt lehet utána leburkolni bármilyen burkolóanyaggal, laminátpadlóval, stb. Ezek a panelházak nagyon népszerűek a hozzáépítések esetén is. Miért jó hozzáépítésre a panelház? Azért jó hozzáépítésre, mert teljesen, ahogy az előbb mondtad, hozzá tudjuk építeni magához a már meglévő házfalhoz. Tehát van mondjuk egy kisebb házunk, egy 30-40-50 négyzetméteres házunk, és felmerül igény arra, hogy ezt bővíteni kellene pár 10 négyzetméterre, akkor kiválóan alkalmas arra, hogy ezeket a paneleket hozzáépítsük a házhoz, illetve még az is megoldható, hogyha valaki azt mondja, hogy ez a hozzáépítés teljesen úgy nézzen ki, mintha a háznak a része lenne, hogy ezek a szendvicspanelek vakolhatóak is, és ha egybe vakoljuk az egész házzal, akkor teljesen egy tömeget fog képezni. Hogy néz ki ennek az árazása? Hát az árazása az úgy néz ki, hogy a vastagságtól függ, illetve színtől függ. Ezeknek az árazását a honlapunkon megtalálhatjátok, illetve megint azt tudom mondani, hogy ha fölmértük a pontos igényt, akkor tudunk adni egy pontos árajánlatot. Konténerház képest? Konténerházhoz képest általában ugyanannyira szokott a végén kijönni, tehát nagyon hasonlít egymásra. Így van, abszolút. Én azt szoktam mindig mondani, hogy a szendvicspanelnál olcsóbban ma nem lehet építkezni Magyarországon, nem létezik olyan építőanyag vagy technológia, ami a szendvicspanel alá tudna menni árban. És itt, hogy jól tudom, 1 hónapos átfutási idővel már lehetséges az építés.
Abszolút, tehát hogyha tudjuk az igényt, illetve megbeszéljük, hogy mikor kezdjünk, akkor heteken belül tudunk kezdeni, és egy átlagos háznak a felépítése az egy hetet vesz körülbelül igénybe. Ha már helyszínépített házak, akkor menjünk tovább a termékek körében. A következő termékcsalád már nem a szendvicspanel és a konténerház kategóriába tartozik, hanem a fagerendavázas kategóriába, ez a woody kategória, ami nagyon népszerű szintén a helyszínépített házak között, hiszen ebből nagyon sanyarló és szálás épült már ebből a woody kategóriából. Mit jelent az, hogy woody kategória, és mit jelent, hogy a woodyn belül van különböző típusú, formájú, design, kialakítású ház? Mit jelent a woody? Miért woody? A woody az a mi elnevezésünk, ezt mi találtuk ki, mint kategória nevet, hogy valamilyen összefoglaló név alá tudjuk behozni azokat a könnyűszerkezetes, favázas házainkat, amiket elsősorban nyaraló kategóriának képzeltünk el, tehát ami árfekvésben még a professzionális nagycsaládi házaink alatt van, de már nem konténerház kategória. Ez azt jelenti, hogy van egy favázas, könnyűszerkezetes házunk, ami esetleg indulhat egy 5x10 cm-es gerenda vázból, vagy van, aki pallóváznak hívja, tehát egy favázas házból, aminek a belsejében van kőzetgyapott szigetelés, kívülről kap egy acéllemezburkolatot, hogy gondozásmentes legyen, ez általában famintás acéllemezburkolat, nem kell kenegetni, nem eszi meg az UV, belülről pedig egy gipszkarton burkolatot kap, és így lesz teljes értékű a falazata. Milyen készültségi fokok lehetségesek itt? Ezeknél az esetek több túlnyomó részében azt a készültségi fokot szoktuk ajánlani, amikor kívülről teljesen készen van a ház, olyan, mint ha benne laknánk, belülről benne vannak ugyanúgy a válaszfalak, a belső nyílászárók, le van gipszkartonozva, benne vannak a kiállások, tehát alapvezetékelés mind vízben, mind villanyban benne van, és utána itt megállunk. Ez kb. Egy 90%-os készültségi fokot jelent, tehát nincsen festve, burkolva, szaniterezve a ház. Általában ezen a készültségi fokon szoktuk átadni a házunkat, mert a megrendelőknek egy jó része szokott tudni, vagy ismerni festőt, burkot, és megoldja saját kútfőből az egészet, vagy valamilyen helyi vállalkozót bíz meg. Amennyiben ezzel nem kíván élni, szeretne egy kulcsrakész megoldást, ezt is tudjuk biztosítani. Milyen méret lehetséges? Illetve a weboldalakon látható rengeteg típus, tehát csak azokat lehet választani, vagy pedig egyéni igények is lehetséges? Mi a weboldalra fölpakoltunk egy pár általunk megtervezett, elképzelt méretet, de ezek nincsenek kőbevésve, ezektől el lehet abszolút térni, tehát bármilyen méretben meg tudjuk építeni, a 15 négyzetmétertől akár 300 négyzetméterig is, tehát még egyszer bármilyen méretben megvalósítható, nincsen semmi kőbevésve a weboldalon. Azok, amik ott vannak, azok mindenféleképpen egy gondolatébresztőnek vannak számva. Milyen alap szükséges? Ezekhez a házakhoz lehet, megint csak azt tudom mondani, egy klasszikus lemezbeton alapot készíteni, de megvalósítható az is, hogy talajcsavarra kerüljön, vagy pontalapozásra. Ezekre is kiválóan működik ezeknek a házaknak a felépítése. Mert Radboszháznak folyamatosan figyelve van a piacon, milyen új formák vannak, milyen népszerű kialakítások vannak. Ugye itt most található a woody kategórián belül a country, a loft, a bajtrád és az A-frame típus tervcsalád. Mit jelentenek ezek? Miben különböznek egymástól? Kinek érdemes ezekben gondolkodnia? Hogyha a woodyról beszélünk, akkor azt mindenképpen el kell, hogy mondjam, hogy szerkezetileg ezek a különböző fajták, formák, elnevezések, ezek teljesen ugyanazok szerkezetileg, vagyis a már előbb említett favász szerkezet, illetve maga a fal szerkezet, az mindegyiknél teljesen ugyanaz, de ezzel a szerkezettel bármilyen forma megvalósítható, felépíthető. Vagyis a country, ami egy hagyományos házformájú ház, tehát nagyon klasszikus formájú ház, vagy a pajtaház, vagy a loft, ami a pajtának egy tovább gondolt változata, vagy az A-frame, ami egy klasszikus alpesi ház, ezek szerkezetileg teljesen egyformák, tehát ugyanazt a szerkezetet takarják, csak egy másik formát valósítottunk meg belőle. Ugyanakkor elmondanám azt is, hogy ezek az általunk elgondolt vagy elképzelt formák,
esetleg, hogyha valakinek másra van igénye, akkor azokat a más formákat is meg lehet valósítani ezzel a falszerkezettel. Jó, itt a környezetszennyezés családi házak tekintetében is érdemes lenne kicsit beszélgetni, hiszen rengeteg családi ház van fönt, típustár van fönt, és hasonló egy fagerendavázas rendszerről van szó. Miért érdemes családi ház építésénél ezt a építési módot választani? Jön akkor most az úgynevezett király kategória, a családi házaink, amik szintén alapesetben egy favázas házról beszélünk, de itt már a faanyag az egy szárított, ragasztott, hoztódott, úgynevezett KVH faanyag, ami egy ilyen professzionális faanyagot jelent. Ebből épülnek föl a weboldalon is látható családi házaink. Ez egy klasszikus, könnyű szerkezetes ház kategória, és még tovább van gondolva, még minőségibb anyagokból van, és még vastagabb szigeteléssel van az egész, úgy, hogy mindenképpen megfeleljen a most előírt lakóház kategóriának, vagyis minimum BB kategóriás, nulla közeli energiaigényű családi házakat valósítunk meg ebből. Ennek a falszerkezete úgy néz ki, hogy ha gondolatban kívülről elindulunk befelé, hogy kívül van egy vakolatrendszerünk, egy nemes vakolatrendszer, utána jön 10 cm-es EPS vagy más néven hungaroccal szigetelés, egy OSB palánkolás, utána a már említett 6x16 cm-es szárított, ragasztott, hoztódott gerendavás szerkezet, benne egy kőzetgyapott szigeteléssel, egy párazáró hőtükrös fólia, utána egy ellenlécezés, és erre jön belül a gipszkartonozás, tehát így egy klasszikus, vastag, jó minőségű, kb. 31 cm-es falszerkezetet kapunk meg, és ez a családi házainak a falszerkezete. Ennek tanúsítvánnyal is? Természetesen igen. A köznyelvben EMI-nek nevezett tanúsítvány, az megvan ezeknél a házaknál. Úgy is tudnám mondani, hogy ez az NME, vagy pedig a nemzetköziben pedig az ETA, mindegyikkel rendelkeznek ezek a házaink. Akkor így lényegében hitelezhetőek és könnyen mindenféle támogatásra alkalmas ház, illetve engedélyeztetés eljárás során is ezek a tanúsítványok segítik, gördülékenyen menjenek át ugye az egész eljárás alatt. Így van, tehát a bankok minden további nélkül elfogadják ezekkel a tanúsítványokkal a házakat, tehát nagyon szívesen és gyorsan biztosítanak ezekre hiteleket. Mire számíthat az érdeklődő? Milyen szolgáltatások járnak a családi ház kiválasztásától, tervezésétől kezdve az átadásig? Milyen rész fed le a Redbox ezzel kapcsolatban? Hát az első beszélgetéstől kezdve gyakorlatilag a kulcs átadásig végig tudjuk menedzselni a teljes építkezésnek a folyamát, tudjuk fogni a kezét a megrendelőnek. Tehát az első beszélgetéstől kezdve a tervezésben is segítséget tudunk nyújtani a tervezőirodáink által, akik generált tervezés keretében a legelső pillanattól a kész építési engedélyig végigviszik a komplett folyamatot, és amikor megvan a kész építési engedély, akkor utána fel tudjuk építeni a házat. Lényegében a tervezésen át, akár a hitelezésen keresztül a későbbi kulcsakész állapotot szükséges szakmunkák befejezésében is számított a Redboxra. Így van, abszolút, tehát a komplett folyamaton végig tudunk együtt menni a megrendelővel. Van egy csomó típus terveboldalon, csak azokat lehet választani, vagy lehet egyéni igények alapján is, illetve hogyha valakinek van egy készterve már, elküldhet ilyen árazásra. A weboldalon lévő tervek azok csak gondolatébresztőnek vannak igazából, hiszen tervezés alapján bármilyen formájú és méretű házat fel tudunk építeni, tehát egyáltalán nem kell a weboldalon lévő tervekhez ragaszkodni, de ha valakinek azt tetszett meg és rá szeretne bökni, hogy neki pont egy ilyen kell, akkor az is megvalósítható, vagy annak egy megváltoztatott verziója szintén megvalósítható, vagy hozható már készterv, és ezeket is meg tudjuk valósítani, ezeket is be tudjuk árazni, és utána fel tudjuk építeni. Hát érdemes akár a telek vásárláskor is felkeresni a Redboxot, hogy lehessen ugye itt az engedélyeztetési eljárást előkészíteni, hiszen sokszor van itt a telek választásánál már egy anomália, hogy mit lehet rá építeni. Érdemes már akkor kiválasztani és nézelődni ugye a tervek között, hogy olyan legyen, ami odavaló. Érdemes akkor már információt kérni. A különböző támogatások és hitelek kapcsán is
érdemes megnézni, és itt a Redboxnál van lehetőség, hogy előminősítést végezzenek az ügyfélnek, meg lehet tudni, meddig ér a takaró tulajdonképpen, mi az összeg, ami adott telekre kiadható, adott építésre kiadható, illetve az adott ügyfél mire számíthat, milyen összeg lehet az ő fizetéséből, illetve jövedelemteremtő képességében, mi az, ami kihozható belőle. Hát érdemes már akkor itt elejétől fogva már kérni a Redbox segítségét, már telek vásárlástól kezdve teljesen a kulcsakész átadásig. Ugye itt fontos az, hogy igénybe vehető itt a Redbox építésnél a lakáskassa is, tehát a különböző lakáskasszákból származó bevétel is felhasználható az építéseknél, illetve most ugye a magánnyugdíjpénzt, vagy a nyugdíjpénztárakból származó összeg is, amit most a kormány ebben az évben lehetőséget biztosít, az is felvehető itt az építéseknél, tehát elég széles körű finanszírozási lehetőség van, amiből egy ilyen építés lebonyolítható. Milyen időintervallum egy ilyen családjáz építés, mire kell számítani a indulástól kezdve a végéig, mikor lehet beköltözni egy ilyen házba? Egy építkezés mindig két szakaszra kell bontani, van a tervezési, engedélyeztetési szakasz, és van a kivitelezési, vagyis az építési szakasz. A tervezési, engedélyeztetési szakaszra tapasztalatom alapján kb. Egy 3-4 hónapot érdemes kalkulálni. Nagyban függ attól is, hogy az önkormányzat mennyire kommunikatív, mennyire gyorsan tud kommunikálni vele a tervező, de ennek az a lényege, hogy a tervező megtervezi és engedélyezteti a házat. Erre én egy olyan 3-4 hónapot mondanék általános esetben. Amikor megvan a kész építészeti terv, és egy árazás után, amit elfogadott a vevő, illetve az érdeklődő elfogadott, és szerződést tudunk kötni, akkor a tényleges építésre körülbelül egy olyan 3 hónapot érdemes kalkulálni. 3 hónap alatt lehet a családi házainkat felépíteni arra a szintre, arra a készültségi fokra, amit az előbb említettünk, ez a kívül kész, belül pedig a gipszkartonozásig. Amennyiben kulcsra készről beszélünk, akkor erre érdemes mindenképpen még 1-2 hónapot rákalkulálni. Köszönjük, hogy bemutattad a házakat. Személyesen hogy lehet esetleg ezeket a házakat megnézni, hol van a bemutatópark, és utána lesz egy nyílt nap is, hogyan lehet ezen részt venni, hogyan lehet több információt kapni a Redbox házakról, lehetőségekről. Kezdeném akkor a sima nyitvatartásunkkal, ami hétfő és vasárnap kivitelével, tehát 2-től szombatig 10 órától 16 óráig van a Budapesten a Hungária körút 77 szám alatt. Ide lehet hozzánk eljönni. Szoktunk erre javasolni egy időpontfoglalást, amit az időpontfoglalás nevű gombbal tudtok megtenni a weboldalunkon. Nem kötelező, de tanácsos, ebben az időszakban akkor csak veletek foglalkozunk, és meg tudunk mindent részletesen beszélni. Itt vannak kiállított házaink, konténerházak vannak ide végig felpakolva, illetve pajtaházunk, és a családi házunkból, nyaralóinkból pedig metszetek. Ezeket együtt közösen végig tudjuk nézni, és meg tudjuk azt beszélni, ki tudjuk közösen azt találni, hogy mi nektek a lehető legjobb megoldás. Ami pedig a nyílt napot illeti, egy évben körülbelül 3-4 alkalommal szoktunk nyílt napot rendezni, amikor is egy ilyen nagy, jó kis jamborit szoktunk itt kialakítani veletek együtt, és egy nagyon jó kis családi rendezvény keretében sokan meglátogatnak minket, és tudtok velünk beszélni. Ilyenkor általában itt vannak a tervezőink is, itt vannak a hitellel foglalkozó kollégák, és tényleg a legalap résztől végig tudunk menni a komplett házmegoldásig, mindenkivel el tudunk beszélgetni, be tudunk mindent mutatni. Akkor weboldal, hogyan érhető el? A weboldalunk az a www.redboxház.hu, itt minden termékünk megtalálható, műszaki leírással, fényképekkel, méretekkel, árakkal, tehát nagyon informatív a weboldal. Javasoljuk, hogy nézzétek meg, és nagyon jól tudtok ebből tájékozódni. Ezek után nem csak TikTokon, hanem YouTube-on is elérhető lesz a Redbox ház. Folyamatosan érkeznek majd a podcasttel, különböző vendégekkel, és mindig azokra a kérdésekre fókuszálva, amiben legtöbb érkezik a Redbox házhoz. Köszönjük szépen! Köszönjük, sziasztok!